Köszöntök minden kedves nézőt itt újra az egészségnevelés előadáson. Aki még nem találkozott velem, dr. Drávai Zorka vagyok, és ma a cukorbetegségről fogunk beszélgetni egy kicsit. Az előző előadások alkalmával már esett szó erről a betegségről. Ami nagyon fontos, ez egy nagyon gyakori betegség az egész világon, de Magyarországon is egyre több cukorbeteg van, és él együtt ezzel a betegséggel. Amit tudnunk kell, hogy ez egy népbetegség. Aki ugye előzőekben látta a tumoros, vagy a szív- és érrendszeri betegségekről szóló előadásomat, az nagyjából tudja, hogy ez mit akar. Sokan vannak, általában ez egy élethosszig tartó betegség, amit nem feltétlenül tudunk véglegesen meggyógyítani, erről egy kicsit később lesz szó. És nagyon fontos, hogy igen, nagyon sok cukorbeteggel élő ember létezik a Földön és Magyarországon is, viszont van nagyon sok olyan is, akinél még csak lappang ez a betegség, tehát még nem tudjuk, hogy cukorbeteg, csak majd egy pár év múlva később fog kiderülni. De ezt majd mindjárt megbeszéljük. Ugye maga a cukorbetegség latinul, ahogy mi szoktuk az orvosi szakzsargonban mondani, diabetes mellitus, hogyha ez valakinek ismerős, általában inkább a diabétest szokták ismerni, ezt azért használjuk a hétköznapi nyelvben is. Jó, tehát ez maga a cukorbetegség, elő fog még ez a kifejezés fordulni az előadás során, úgyhogy nagyjából ismerős akkor az nem probléma. Na, menjünk is tovább. Ugye mi a cukorbetegség? Ezt minden előadás elején ezzel szoktunk kezdeni, hogy nagyjából be tudjuk határolni, hogy mit is kell tudnunk róla. Ugye nagyon fontos, hogy a szervezet egyes sejtjei nem képesek felvenni magát a cukrot, a cukormolekulát a vérből. Ugye nem tudják felhasználni ebből kifolyólag. Ugye mit csinál a cukorral a sejt? Hát energiát termel belőle, lebontja, átalakítja, és ebből lesz az úgynevezett ATP. Tehát, hogyha nem tudja felvenni a sejt, akkor nem tud energiát sem termelni, ami ugye azért elég létfontosságú történet, mert ezzel végzünk mozgást, ezzel gondolkodunk, minden sejtünk így tud működni, és elvégezni az adott feladatát. Ugye ezek a sejtek emiatt ugye éheznek is, tehát nem képesek konkrétan dolgozni. Ugyanúgy, mint az emberi test. Hogyha nem képes a sejt felvenni magát a cukrot, akkor valahol az a cukor, amit nem vett föl, ugye fel kell, hogy szaporodjon. Ez maga a vérben történik meg, és ezért lesz cukorbetegség egyik nagyon tipikus jele az, hogy magas vércukorszintet fogunk mérni, erről egy kicsit később beszélgetni fogunk. Most mutatnék majd itt egy ábrát, nem kell megijedni, igen, bonyolult lesz, de tehát ezt nem kell tudni, meg semmi, lehet, hogy biológiából ismerős, ugye ott van egy mitokondriumunk, ott látjátok fönt zsírok, szénhidrátok, fehérjék, ugye ezek azok a tápanyagok, amiket mi beviszünk a szervezetbe. Ott láthatjátok azt, hogy bontódik le, milyen úton, nem is nagyon érdekes. És ahogy ott látjátok, a szénhidrátok ott kékkel vannak jelölve, és ezen a jobb oldali ábrán is kékkel van jelölve, ugye maga, ahogy a cukor, ott van szőlőcukor, lebontódik piros szőlősavvá, abból lesz már 2 ATP, ugye ez maga az energia volt, illetve egy glikolízis, ami maga a cukornak az elbontását jelenti, ott ez már magában a mitokondriumban, ez egy sejtszervecske, abban történik, és akkor keletkezik mindenféle víz, meg széndioxid, meg egyebek, illetve az a bizonyos 36 ATP, ami tényleg a nagy mennyiségű energiát jelenti. Úgyhogy ezt csak érdekességképpen hoztam, nem igazán kell tudni, csak mondom, biológiából ismerős lehet, tehát fontos, hogy a szénhidrátokból és a zsírokból és a fehérjékből is majd, ahogy szépen csökken le, tehát ahogy bontódnak el, igazából az energia fog képződni, ez az egyik legfontosabb dolog a szervezetben. Jó, na de menjünk is tovább, kicsit visszakanyarodva. Itt láthatjátok, hogy felírtam diabetes mellitus, csak hogy ez is ismerős legyen. Ezeknek a típusait lehet osztani. Igazából 3 csoportra tudjuk osztani, de ami a legfontosabb, az az 1-es és a 2-es típusú cukorbetegség. A
A harmadik típus, azt gyorsan elmondom, azt itt nem látjátok, azok olyan típusú cukorbetegségek, amik valami alapbetegség okán fognak kialakulni. Mondjunk például, vagy nem is betegség, hanem csak egy állapot, mondjunk például egy ilyet, terhességi cukorbetegség. Jó, ez is elég gyakori, csak ez mondjuk nem feltétlenül a középiskolás korosztályt érinte, azért nem is hoztam el, csak egy pár szóval beszéljünk róla. Ugye terhességben olyan sokfajta dolog zajlik a testben, ami egy idő után arra készteti a szervezetet, hogy egy bizonyos inzulinrezisztencia, ezt mindjárt megbeszéljük, kialakuljon, és ebből a terhesség okán fog kialakulni egy cukorbetegség. Ez lehet állandó, lehet az, hogy csak a terhesség során marad fent, viszont nagyon-nagyon oda kell figyelni, mert a babára is kihatással lehet. De ez egy szülészet-nőgyógyászati témakör, úgyhogy ezt most hagyjuk. Beszéljünk inkább az 1-es és a 2-es típusú cukorbetegségekről. Na ugye, mi maga itt az inzulin, ezt látjuk nagyon sok pontban. Az inzulin az egy hormon, amit a hasnyálmirigyünk, vagy egy enzim, amit a hasnyálmirigyünk termel. Az inzulin segít abban, hogy a cukoranyagcsere, a cukorlebontás, illetve a cukorfelvétel a sejtekben megtörténjen. Anyagcserét szabályozza, nagyon sok hatása van, de ez az egyik fő hatása az inzulinnak. Az 1-es típusú diabetes mellitusnál látjátok, hogy a hasnyálmirigy inzulin termelő sejtjének a pusztulása okozza ezt a betegséget, vagyis az fog történni, hogy egyáltalán nem termelődik inzulin. Ez egy probléma, ugye? Autoimmun reakció következménye, ez azt jelenti, hogy a saját szervezetem bántja azokat a hasnyálmirigy sejteket, és azok pusztítják el. Tehát mondjuk az immunrendszerem ellene fordul. Jó, ennek nem tudjuk pontosan, hogy miért alakul ki, lehet egy vírusfertőzés, ami kiváltja, valószínűleg genetikai adottságok is számítanak benne, tehát ez egy igen nehezen behatárolható történet. Nagyon fontos, hogy bármely életkorban kialakulhat az 1-es típusú diabetes mellitus, azt majd látni fogjuk, hogy ez egy nagy különbség a 2-es típusúnál is, és a gyerekkori cukorbetegségeknél csak ez az 1-es típusú lehetséges. Tehát, hogyha valaki gyerekként azt a diagnózist kapja, hogy ő cukorbeteg, az tuti biztos, hogy ő 1-es típusú cukorbetegségben szenved. Menjünk át a 2-es típusúra. A 2-es típusú cukorbetegségnél, ugye beszéltük itt az inzulin dolgot, az 1-es típusúnál ugye nincs egyáltalán, a 2-es típusúnál viszont van inzulin, tehát nem a hasnyálmirigy sejtekkel van a probléma, hanem maga az inzulin az nem tudja kifejteni kellően a hatását, ez jelenti az inzulinrezisztencia, tehát nem fogja tudni azt mondani mondjuk az egyik sejtnek, hogy te most igenis fölveszed a cukrot, és akkor azt elhasználod, hanem nem tud ezzel mit kezdeni. Ugye főleg itt az oka, szokták mondani, hogy az elhízás, erről majd mindjárt beszélünk, az egyik nagyon nagy rizikófaktora a cukorbetegségnek. Ami kísérheti, az magas vérnyomás és a magas vérzsírszint, ezekről is beszélni fogunk egy kicsit később, ezek társbetegségként hozzájárnak, és együtt fognak működni a cukorbetegséggel. Az érelmeszesedés fokozott veszélye, az egy nagyon-nagyon-nagyon fontos, a későbbi szövődményekben lesz ennek nagyon fontos szerepe, és ez az, ami tipikusan idősebb korban alakul ki, tehát most ilyen 40-50 év fölöttről beszélünk. Tehát itt a különbség ugye az 1-es típusúnál bármikor kialakulhat, nem csak gyerekkorban, de gyerekek viszont csak 1-es típusú diabetes mellitusban szenvedhetnek. A 2-es típusú az viszont biztos, hogy nem fog kialakulni gyerekekben, hanem az már csak idősebbekben. Oké. Na, és akkor mindjárt lép tovább. Itt van ugye, azt mondjuk, hogy nem, az én diabéteszem vagy cukorbetegségem nem olyan, mint a te nagymamádé, mert ő még picike, tehát a nagymamának valószínűleg 2-es típusú cukorbetegsége van, ennek a kis csöpségnek meg valószínűleg 1-es. Jó, már ilyen picike korban is ez kiderülhet, ritka, de azért elő szokott fordulni. Fiataloknál is van, tehát ilyen tínédzserkorban is, nekem is volt olyan ismerősöm, tínédzserkorban derült ki, hogy neki 1-es típusú cukorbetegsége van. Tehát azért ez a veszély, ez mindenkit tud fenyegetni.
Oké. Na, mik lehetnek ennek a tünetei? Hát, nagyon olyan semmilyen. Tehát, hogyha azt mondom, hogy fokozott folyadékvesztés, hát sokat izzad, nem ezt jelenti egyébként, nagyon sokat jár az ember pisilni általában. Ugye a vérben sok a cukor kiválasztódik a vesében, azt kipisili, viszont cukor, ez mindenféle ozmoláris, meg egyéb dolgokon keresztül, amit szintén nem kell tudni, viszi magával a vizet. Magyarul sokat fog pisilni az ember. Ez az acetonos lehellet itt a bomlástermékekkel van kapcsolatban, akkor ilyen anyagcsere-zavarok is vannak, ez az acetonos lehelletnek az egyik oka. Emésztőrendszeri panaszok, például egyes típusú cukorbetegségben folyamatosan eszik, folyamatosan éhes, és mégis fogy. Tehát, hogy ilyen nagyon érdekes történet, illetve lehet hasmenés, székrekedés, hányinger, tehát ezek ilyen semmit mondó tünetek kicsit, illetve fokozódik a fertőzés hajlam, ezt az egyik előző előadásomban meséltem, miért fokozódik a fertőzés hajlam. Ugye a vérben több a cukor, megsebesül valaki, az ott ugye próbál begyógyulni, meg egyebek, de mit tesznek a baktériumok, amitől elfertőződik? Hát cukrot. Ha a véremben több cukor van, akkor a baktériumok is könnyebben tudnak szaporodni, magyarul elfertőződhet sokkal könnyebben ez a seb. Jó, tehát erre is nagyon kell figyelni, nem csak sebeknél, hanem bármi másnál. Például egy húgyúti fertőzés is sokkal gyorsabban, mivel a vizeletben is több lesz a cukor, tehát a baktériumok ott is jól fogják magukat érezni. Jó, ezek nagyon fontos tünetek, de mégsem olyan hű, de nagyon konkrét dolgokat mondunk. Na, az elhízás. Kétféle elhízási típust szoktunk elkülöníteni, női és férfi, de ez nem teljesen így van. Azt szoktuk mondani, hogy az egyik az úgynevezett ginoid, ez a női inkább, ez a körte alakú, látjátok, inkább csípőre, fenékre hízik az ember, illetve van egy android típusú, ez inkább a férfiakra jellemző, de ismétlem, tehát lehet kereszteződés, főleg az szokott előfordulni, hogy nőknél van jobban ez az android típusú elhízás, az pedig az alma típusú elhízás. Tehát aki alma típusú elhízást tapasztal magán, arra azért nagyon figyelni kell. Cukorbetegségnek egy nagyon tipikus képe, nem csak ez lehet hormonális probléma is, de a cukorbetegségnek egy tipikus képe, tehát a nagy haskörfogat, az alma típusú elhízás, illetve a vékony, hosszú karok és lábak. Tehát, hogy karra igazából nem hízik. Jó, ez csak egy ilyen tipikus történet. Nem azt mondom, hogy minden cukorbeteg így néz ki, főleg ugye az 1-es típusúak, de a 2-es típusú cukorbetegek azok azért eléggé erre hajaznak. Oké, megyünk tovább. Elvileg, igen. Na és akkor ugye ezeket nagyjából megbeszéltük. Ezek a jelző tünetei annak, hogy valaki cukorbeteg. Jó, ugye itt látjátok, amit megbeszéltünk, hogy sokszor kell menni WC-re pisilni, akkor ezek a húgyúti fertőzések, nagyon fáradékonynak érzi magát, akár fogyhat is, folyamatosan éhes, akkor lehetnek ilyen, úgy szoktuk hívni, hogy paresztéziás érzések, mint hogyha, mit tudom én, így zsibbadna a végtagja, meg olyan furcsa érzés, és ugye nagyon lassan gyógyulnak a sebek, ezt ugye megbeszéltük, hogy a fokozott fertőzés hajlam miatt is, de ezt majd mindjárt még beszélünk róla. Na és akkor mik lehetnek a szövődmények? Ugye ez már az, amikor valakinek cukorbetegsége van x éve. Hát ugye nagyon fontos, hogy a cukorbetegség, azt már beszéltük, főleg a 2-es típusú hajlamosít az érelmeszesedésre. Ebből kifolyólag látásromlás, ugye a szemet is érinti, a vesét, fehérjevizelés, magas vérnyomás, a magas vérnyomás az nagyon kapcsolódik a veséhez, és egy idő után belecsúszhatunk egy bizonyos vese elégtelenségbe, amikor már nem működik, és ez egy elég halálos történet, illetve visszafordíthatatlan. Ugye nagyon sokszor már csak dializálni lehet a betegeket, és utána ez szépen lassan belecsúszik egy sokba, és utána elveszítjük ezeket a betegeket, hogyha esetleg nem kapnak vesetranszplantációt, bár az azért elég ritka. Oké.
Érzéskiesés, fájdalom, impotenciát is okozhat, fokozott izzadás, szapora, szívverés, ezek az idegrendszerre ható történetei a cukorbetegségnek. És ugye itt látjátok, az érelmeszesedés, ami a nagygyereket bántja, azok ugye lehetnek a végtagokon, rengeteg Magyarországon a legtöbb amputáció, főleg lábamputáció, az igenis cukorbetegség miatt történik. Úgyhogy erre nagyon-nagyon-nagyon oda kell figyelni. Elzáródik egy ér, nem kap elég tápanyagot, oxigént a végtag, ugye, ami messzebb van a központtól, disztálisan, és utána az nem kap semmi kaját, nem kap semmi oxigént, szépen elkezd elhalni, és amikor már fekete, akkor már sajnos nem tudunk mit tenni, csak nyisz. Nagyon-nagyon-nagyon sok ilyen beteg van Magyarországon. Az amputációknak a 80%-a az cukorbetegség miatt történik. Koszorú erek, ugye azok a szívben vannak, ezt már egyszer megbeszéltük a szív- és érrendszeri történeteknél, szívinfarktus. Rengeteg beteg van, aki cukorbetegség alapján kap egy szívinfarktust, illetve az agyi erekben, ugye ez pedig a stroke, erről is volt már szó előző előadásokban, ezeket nem szeretném kifejteni. Tehát lássuk azt, hogy a cukorbetegség alapvetőleg, maga a cukorbetegség nem egy életveszélyes állapot, ez se teljesen igaz, de mondjuk azt, hanem majd a későbbi szövődmények, amik mondjuk évek múlva alakulnak ki, azok viszont pillanatok alatt vezethetnek halálhoz. Illetve mindenféle más problémához. Itt láthatjátok, ez nagyjából fel is van sorolva, amit most megbeszéltünk. Ugye látás, stroke, veselégtelenség, szívinfarktus vagy bármilyen szívbetegség, lábaknak ugye ezek az elhalós történetek, meg akkor nem érzi, vagy olyan fárad, zsibbad, nem igazán jó, és ugye az idegi problémákat is megbeszéltük, ezt nagyjából átbeszéltük ezeket a szövődményeket. Na, mit tehetünk ezek ügyében, hogy hát egyrészt, hogy ne alakuljon ki, vagy hogyha már kialakult, akkor mit lehet ezzel tenni, vagy mit lehet ezzel kezdeni? Nagyon fontos, hogy helyesen táplálkozzunk, és ezt tudom, hogy már 80 000-szer megbeszéltük, és már lehet, hogy mindenkinek a fülén jön ki, de igenis a diéta és a helyes táplálkozás az egyik alapvető fontosságú történet ebben az egészben. Hogyha normálisan, kiegyensúlyozottan táplálkozik az ember, akkor nagyon nagy esélye van, hogy sokkal kisebb az esélye arra, hogy cukorbeteg legyen. Sportolás, rendszeres mozgás és az ülő életmód elkerülése, hát ez ugye magát az elhízást is csökkentheti, és hogyha mozog az ember, akkor szimplán és egyszerűen egészségesebb lesz, és nagyon-nagyon sok, nagyon jó hatása van annak, hogyha nem otthon csücsülsz és tolod az arcodba a junk foodot. Ugye ebből mentünk át az elhízás elkerülésébe, ezt ugye néhol nehéz, mert vannak olyan típusú emberek, akik mondjuk genetikailag sokkal hajlamosabbak az elhízásra, vagy mondjuk van valami hormonális problémájuk, ami ezt okozza. Ezeket érdemes kivizsgálni, de mindenképpen törekedni kell arra, hogy ne olyan legyen az ember, mint mondjuk látjátok ezekben a mindenféle amerikai valóságsokban, hogy mondjuk 300 kilóval nem tud felkelni az ágyból, és ezt élvezi. Tehát, hogy ezt nagyon-nagyon-nagyon-nagyon oda kell figyelni, mert nagyon könnyen bele lehet egy ilyenbe csúszni. Ami fontos, amikor már egy picit ott van, hogy idősebb az ember, vagy mondjuk vannak olyan tünetei, amik erre utalnak, hogy esetleg cukorbetegség merül fenn, rendszeres labor, vagy vércukormérés, ezt nagyon sokszor akár ilyen egy-egy egészségnapon is, csak éppen megszúrják kicsit az ujjadat, oda teszed, oda cseppentesz egy vért, és megmondja, hogy milyen a vércukorszinted, és akkor kész is van. Tehát, hogy ez nem egy hű, de nagy vizsgálat, szerintem tök gyorsan elvégezhető viszonylag fájdalommentesen. Jó, hogyha már kialakult a cukorbetegség, akkor vannak olyan gyógyszeres kezelések, vagy inzulinadagolás, ugye ezt megbeszéltük az elején az előadásnak, hogy az inzulin egy nagyon-nagyon fontos hormon ebben a történetben, az bizony élethosszig kell adagolni.
nem tudjuk véglegesen meggyógyítani a cukorbetegséget. Aki egyszer már cukorbeteg lett, azután örök életére az is marad. Ezt csak kordában tudjuk tartani, illetve tudjuk segíteni a szervezetet abban, hogy megbirkózzon a nehezebb feladatokkal. Ami fontos, itt látjátok, itt ezt saját magamnak raktam zárójelbe, hogy ne felejtsem el megemlíteni, ez az úgynevezett hipoglikémia, vagyis az alacsony vércukorszint. Ez azért fontos, mert amikor inzulint adagolunk, vagy mondjuk tablettákat szedünk, amik a cukoranyag cserére vannak befolyással, azokat, hogyha túltoljuk, mondjuk rosszul van beállítva az inzulinadagolásunk, és mondjuk elfelejtünk enni, de beadjuk magunknak az inzulint, akkor igenis egy úgynevezett hipoglikémiás sokba lehet belecsúszni, ami megint csak halálos. Nagyon sokszor mondták nekünk mindig az egyetemen, hogy hogyha rosszul van, leveri a víz, ájulás határán van, bármi, ilyesmi, nem biztos, hogy el tudjuk dönteni, hogy magas a vércukorszintje, vagy alacsony, és hogy melyik miatt van rosszul. Mindig cukrot kell neki adni. Mert hogyha alacsony a vércukorszintje, akkor tök jók vagyunk, mert föltornáztuk azzal, hogy adtunk neki cukrot, ez gyorsan lebomló cukornak kell lenni, tehát mondjuk szőlőcukrot nyomsz a szájába. Hogyha meg magas a vércukra, akkor meg már tök mindegy, mert azon nem változtatunk annyit, hogy az nagy baj legyen. Jó? Tehát, hogyha valaki ilyen szempontból rosszul van, és nem tudjuk eldönteni, akkor mindig cukrot kell neki adni, vagy valami cukros folyadékot, mondjuk ilyen üdítőt, vagy bármit, mert az lehet, hogy meglódítja annyira ezt a hipoglikémiát, hogy nem megy bele egy sokba, ez az úgynevezett behipózik, ezt így is szokták mondani, főleg a betegek körében. Jó, tehát ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos. Vannak még ilyen mindenféle sokkok, meg acidózisok, meg egyebek a cukorbetegség szövődményei között, de ez egy nagyon orvosi téma. Annyit kell tudni, hogy megvan a veszélye mindennek. Cukorbetegség is lehet nagyon súlyos, és nagyon rossz kimenetelű. Oké, na hát megbeszéltük nagyjából, hogy mit tehetünk, ugye itt látjátok, így néz ki egy vércukorszintmérés, ugye megszúrják az ujját, és akkor egy olyan kis tesztcsíkra rácsöppentik, és ez akkor megmutatja, hogy ott neki mennyi a vércukorszintje, és ez egy nagyon gyorsan meg lehet nézni. Igazából ezt még a tényleges cukorbetegek is szokták maguknak nézni, hogy lássák, hogy akkor most beadhatom-e magamnak az inzulint, vagy bevehetem-e a gyógyszert, vagy stb. Tehát ezzel tudják kontrollálni magát a betegséget. Itt láttok egy ilyen diétás táblát igazából, fontos, hogy ez az 1600 kilokalória per nap történjen meg. Látjátok, hogy nagyjából mire kell figyelni. Nagyon fontos, hogy a diéta az abból áll, itt látjátok, hogy többször táplálkozok kevesebbet. Jó, nem az van, hogy most akkor én ebédre itt betoltam egy fél disznót, és hú, de jól laktam, hanem többször keveset rostgazdag táplálékot. Jó, lehet ezt a mediterrán étrendet, és ezt is beszéltük már egy párszor, is lehet követni, de ami nagyon fontos, hogy napjában látjátok 9-kor, 11-kor, 1-kor, 4-kor, 8-kor. Jó, tehát nagyjából, most, hogyha nem ezek az időpontok, tök mindegy, de nagyjából ez a reggeli, akkor 10 órai, ebéd, uzsonna, vacsora. Ez az 5. Gyerekek milyen jól csinálják az oviban, nem? Tehát, hogy erre figyelni kell. És mondom még egyszer, a többször kicsit elvet kell alkalmazni. Jó, illetve rostosan sok fehér húst, halat, visszafogni az ilyen finomított élelmiszereket, stb. Jó, úgyhogy nagyjából én a mai nappal ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, figyeljetek a helyes táplálkozásra, mozogjatok sokat, és hogyha esetleg eljuttok egy laborba, akkor mindenképpen nézessetek vércukorszintet, vagy akár egy egészségnapon, amikor van ilyen lehetőség, akkor ezt nézzétek meg. Köszönöm szépen a figyelmet, dr. Drávé Zorka voltam, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!